Sziasztok! Sziasztok! Ezen a héten Újfent Attila a vendégünk, és az 5G-t fogjuk egy kicsit átbeszélni, a mobil lefedettségre gondolok természetesen. Az 5G-nek nem is tudom, már lassan ilyen népi hiedelmeket is fel lehetne hozni, mert most már ott tartunk a torony döntögetésekkel, meg egyebekkel. Toronygyújtogatós megoldásokkal, igen. A legfontosabb, hogy át fogunk szaladni azon, hogy mit ígért nekünk az 5G évekkel ezelőtt, ahhoz képest most hogy áll az 5G, és várhatóan hova fog ez kifutni egy-két pár év múlva. Attila, hogy is voltak a ígéretek? Én nem is tudom, hány évig nézegettem az 5G-t minden előadáson, külföldi konferenciákon, mindenhol arról beszéltek, hogy ez lesz konkrétan a Szent Grál, és hogy innentől fogva wifi hálózatok se lesznek szükségesek sehol, mindenki csak mobil szolgáltatók hálózatán fog csüngeni. És mindenki előfizető lesz. És mindenki előfizető lesz, és az IoT és az IoT összes eszközéhez sem fogunk semmilyen helyi infrastruktúrát használni, hanem csak és kizárólag a mobil szolgáltatók infrastruktúráján fogunk függeni, és hogy az milyen jó lesz. Ez egész dolog ugye úgy kezdődött, hogy volt az LTE, ugye 4G, és annak az LTE-nek a rövidítés az Long Term Evolution volt, de annak ellenére, hogy Long Term Evolution 2010-től már onnan arról szóltak a hírek, hogy az 5G majd mindent el fog söpörni, és ez persze elképzelhető, hogy így is lesz, tehát ezzel nem mondom, hogy az 5G az rossz lenne bármilyen formában is, csak kicsit korán, kicsit sokat ígért. Tehát az ígéretek között ott volt egyből az, hogy a latency, ami ugye a 4G esetén néhány 10 millisekundum volt, vagy adott esetben ilyen 10 és 20 millisekundum közötti latency-t mérhettünk, az majd submillisekundum latency lesz. Mert hát arra szükség lesz, mert ha az egyik autó előzi a másikat úgy, hogy közben van egy domb és nem látnak, mert az autók tudnak egymással, és komoly emberek vitatkoztak arról, hogy hány millisekundumos maximális latency lehet az 5G hálózatokban, hogyha automatikus előzést szeretnének csinálni az utakon. Ami hát egy érdekes kérdés persze, de hát nem biztos, hogy rögtön ezzel kell indítani. Ez a vehicle to infrastructure történet, amiben mindenáron a mobil szolgáltatókat akarták bevonni, vagy lehet, hogy inkább a mobil szolgáltatók akartak ebbe belemászni ebbe a történetbe, nem? Érdekes egyébként az, hogy autonomous driving, tehát autonóm vezetés, az függén egy infrastruktúrától, de hát ez van. Mondjuk így is függ, mert az úttól függenek. A másik sztori, amit ugye ígért az 5G, meg ígér is folyamatos, hogy széletesen a sávszélességet fog tudni nyújtani, tehát gigabites letöltési sebességeket, függetlenül, hogy most arra szüksége van a mozgó embernek, vagy nem, de mindenképpen nagyon jó volt ez, különösen a szolgáltatói hálózat részéről, hogy a korábbi viszonylag sávszélesség szűkös környezet helyett már nagyobb sávszélességből tudunk kiszolgálni, adott esetben akár több előfizetőt is, és ugyanolyan, vagy akár még jobb hálózati élménnyel. Ugye ez is volt az egyik ilyen ígérete között, illetve azok a technológiáknak a megjelenése, ami lehetővé teszi azt, hogy nem csak ilyen emberi számosságú klienset tudnak majd kiszolgálni, hanem ennek a többszörösét is, hiszen hogyha arról beszélünk, hogy Internet of Things, és ezt feltétlenül csak a mobil hálózaton keresztül szeretnénk elképzelni, akkor bizony mondjuk a Magyarországnak a közel 10 millió lakosa helyett 10 milliónál lényegesen több kliens kell tudnunk majd kiszolgálni, hiszen adott esetben majd minden posta által szállított csomagnak lesz külön kis IoT trackerje, amivel tudja nekünk mondani, hogy éppen hol van. Aztán ez a dolog, ez ugye szépen finomodott. Tehát végtelen sok ígéret volt, meg végtelen nagy elvárás, tényleg hatalmas nagy ilyen use case listát lehetett szemlégetni az interneten. Voltak egyes emberek, akik nyilatkoztak is persze, hogy most már lehet egy kicsit túltoljuk ezt az egész dolgot, túl sokat beszélünk róla. Jó lenne már valamit látni is, meg értem én, nagyon jó ötlet, de jó lenne, ha bevétel is lenne belőle. És ahogy így közelített ez az egész dolog, egymáshoz a valóság, meg ezek az álmok azért kezdtek összeérni. Tehát ténylegesen kézzel fogható már Magyarországon is több szolgáltató nyújt 5G-t, lehetett hallani a különböző híradásokban, hogy más országokban is végtelen mennyiségű pénzért vásároltak a mobil szolgáltatók spektrumot, tehát legalább a szükséges, de önmagában nem elégséges feltétele meg volt ennek a dolgoknak. De hát az 5G ez végül is nagyon sok mindent tudott teljesíteni. Tehát ha azt nézzük, akkor ténylegesen el tudunk érni nagyobb sávszélességet ezen. Igen, láttunk már ilyen gigabitet egyébként, abszolút. Ilyen speed tesztes tesztekben. Persze, csak hát
hogy mondjam, az elején a hangulat az nagyon olyan volt, hogy itt a nagyon gyors hálózat, a nagyon kicsi késleltetés, mellé még bejön a végtelen lőszer, az örök élet, meg az ingyensör is, mint ajándék. Igen. Kicsit, mint a Ubiquiti, tehát ott is az, hogy a specs-ben mindig az van ígérve, hogy mindenből a legtöbb, de azt nem írják mellé, hogy egyszerre ezek nem jönnek össze. Egyszerre nem, természetesen. Igazából az 5G-nél is ugye ez volt. A fő probléma igazából nem is az volt, hogy mit ígértek a mérnökök, mert a mérnökök általában okos emberek, és nem szoktak hülyeséget beszélni. Az volt inkább, hogy a marketing hogyan ült rá erre az egész sztorira. Sokkal jobban, mint a 4G esetén. Tehát pontosan. Sokkal erősebben marketing vezérelt volt, én azt vettem észre. És visszatérve még az ígéretekre, ugye említettem, hogy éveken keresztül, meg te is biztos, hogy jártál, tudom, hogy jártál rengeteg olyan konferenciára, ahol az 5G-t is boncolgatták, és valahogy ezek az évek alatt, ezek az ígéretek, meg ez a Szent Grál, a kommunikáció Szent Gráljától valahol a föld felé úgy elindult, ez a történet valóság alapokat esetleg már biztos tartalmazott, és csökkentek ezek a prezentáció hosszak is, tehát kikerültek belőle egy csomó mindent, tehát nem tudom, ez a vehicle to infrastructure, ez az elején nagyon jelen volt, hogy minden így fog működni, és aztán ez szépen kezdett kikopogni. Már csak azért is, mert ugye az önvezetés az a mai napig igazándiból valóban önvezetés, és nem infrastruktúrára támaszkodik. Már amennyiben létezik. Önvezetés olyan formában, hogy tényleg önvezetés lenne. Így van, tehát az álmok mellé egyre komolyabban kerültek be a konkrétumok a kommunikációba, ami nagyon jó. Még nem vagyunk ott, ahol igazából lennünk kellene, de már így is nagyon jó. Tehát a fő probléma igazából az volt, hogy az embereknek csak azt mondják, hogy 5G. És az 5G, ez széletes zavarokat okozott az embereknek a fejében, mert néhány évvel ezelőtt az emberek úgy gondolták, hogy nekik is van otthon 5G-jük. Utána rádöbbentek más emberek fejvőslék, hogy az a Wi-Fi-nek az 5 GHz-en működő cucca, aminek a végére az emberek odaírják, hogy 5G, de ez nem az az 5G. Még nem is van egy házi még a végén. Így van. És Isten igazából az 5G, ez nem is ez a rendes neve, nem az, hogy 5G New Radio, ugye, mert egyből ez egy új rádió volt a 4G után, az LTE után. És ennek különböző jó aspektusai vannak, amit különböző frekvenciásávokon tudunk ugye igénybe venni, hiszen ugye a fizika az még az 5G-re is igaz, egyelőre, ahogy néztük, tehát a lehetetlent ott sem lehet megvalósítani. Milyen frekik vannak 5G-re? Hát vannak kijelölve. Vannak ezek a sub-gigahertzes frekvenciák, ami ugye 1 GHz alattiak vannak. Ez az 5G-nek az egyik plénjéből az a lefedős plén, mert az nagyon jó, ugyan jól terjed, szerettük már a 900 MHz esetén, és a 450 meg még jobb volt. De 5G-ben van 900 MHz? Vagy hogy néz ki az a Magyarországon a 700 MHz-en van már lehetőség elindítani, és 800 MHz környékén is van olyan band, amiben lehet 5G-t csinálni. És ha jól emlékszem, akkor ezzel egy időben jöttek a problémák a kábel TV hálózatoknak az erősítője kapcsán? Így van. Tehát az, ami korábban nem okozott problémát, mert ezeket az alsósávokat gyakorlatilag Magyarországon semmi nem használta, az most problémát okozott, hogy a kábelrendszereknek abban a frekvencia tartomány még vidáman. A DOCSIS rendszerek abban még nagyon szépen üzemelnek, és ami korábban senki más nem zavart, azt most zavarja ezt a dolgot. Tehát ugye országosan rengeteg kábelhálózat épült, és talán ma már nem épül, ma már azért optikán megy kb. A fejlesztés. Hát még mindig a kábelhálózatok azért még mindig nagyon nagyon nagy. Igen, nagyon nagy penetrációja van a kábelhálózatoknak, és ezt úgy képzeljétek el, hogy ilyen erősítőket kell letenni. Tehát hogy ez RF, ugye az RF belemegy a kábelbe, belelövik lényegében, vagy rávezetik, igen. Ez a fizika megint ezek a frekvenciák, a fenegye meg, és akkor kellenek bizonyos ilyen erősítő állomások, hogy ugye messzire el tudja jutni a jel, és akkor ezek az erősítő állomások okoztak gondot, ha jól tudom, az 5G kezdeti hálózatoknál, ahol ilyen alacsonyabb frekin futottak. Alsósávban valaki csinált, így van. Egyébként az 5G bevezetés az nem egy egyszerű dolog. Tehát ez tényleg nem arról szól, hogy most akkor itt bekapcsoljuk, és akkor egyből van. Van arra is lehetőség, illetve hát idézőjelben van arra is lehetőség, hogy relatív könnyen lehessen 5G-t deployolni, de jellemzően infrastruktúra építéssel kezdődik. Tehát el kell tudnunk dönteni, hogy mit szeretnénk csinálni. Nagy lefedettséget szeretnénk csinálni, ami azt jelenti, hogy valószínűleg több ügyfelet fogunk elérni, nem kell annyi bázisállomást építeni, hiszen az alacsony frekvenciák jobban terjednek. Cserébe a nagyobb területen ugye kicsi spektrumból kell kiszolgálnunk mindenkit, ezért az igazi 5G élmény ez nem lesz meg, hogy igen. Se késleltetésünk nem lesz szuper jó, se az átviteles sebességünk nem lesz szuper jó. De jó lesz a coverage. Tehát a lefedettség az jó lesz. És akkor az mobil szolgáltató ebből tud főzni, hogy ott, ahol nincsen nagy népsűrűség, vagy nem tervezünk nagy népsűrűségre, akkor nyúlunk az alacsony frekikhez, mert akkor ott letelepítünk egy bázist, és sok kilométerre el tudunk
kiabálni, mert jól terjed ez a jel. Így De van. mi van a 100 GHz fölött, ami még szóba jöhet? Amit nagyon kedvelnek az 5G-ben, az ugye a 3,5 GHz környéki midband sávok. Ez azért jó, mert egyrészt itt van sok szabad spektrum. Tehát ha megnézzük egymás mellett mondjuk a 4G-t, meg az 5G-t, hogy azok hogyan bánnak ezzel a spektrummal, ha csak önmagában azt látnánk, akkor azt mondaná az ember, hogy jó, de ennél azért többet ígértek, nem? Hát az egyiknél, mit tudom én, hercenként 15 bit per szekundumot tudok kihúzni, a másiknél meg hercenként 21-22 bit per szekundumot, de hát ez nem olyan sok, tehát nem arról van szó, hogy 100-szor jobb, vagy 5-ször jobb, de még 2-szer se jobb. Igen. A spektrum hatékonyság egyébként minden rádiós átvitelnél egy ilyen nagyon fontos mérőszám, ami mindenféle marketinget nélkülöz, és megmondja, hogy egy hercen mekkora adatátvitelt lehet megvalósítani. Ami jó mondjuk a midbandben, hogy itt nagy spektrum blokkok vannak, amivel lehet játszani. Tehát mondjuk a 3,5 GHz-es sáv környékén itt akár 100 MHz folytonos spektrumot is ki tud szolgálni, és az 5G-nek meg volt az állati jó lehetőség, hogy ő tudott is tényleg azt mondani, hogy 50 MHz-et, vagy 100 MHz-et, vagy akár még 400 MHz-et is meg tudnának vele fogni egybe, és itt már, ha ezeket a biteket hercenként összeszorozzuk, ez iszonyatos mennyiségű sávszélességé áll össze. Nyilván ebből le fog majd jönni mindenféle overhead, mert ugye ez az elvi lehetőség, hogy ennyi meg ennyi bitet tudunk vinni át a levegőben, de hát a végén ebből még mindig sokkal többet tudunk élvezni, mint mondjuk egy LTE rendszernek a 20 MHz-es spektrumából. Tehát annál ugye lényegesen több lesz. Összehasonlítva ugyanakkor a spektrum erőforrásból nem lesz azért hatalmas nagy durranás az, hogy most mi 5G-t csinálunk, vagy nem 5G-t csinálunk. Tehát itt megvan a lehetőségünk, hogy egy nagyobb spektrumot, nagyobb folytonos spektrumot használjanak ki a szolgáltatók, és nagyobb folytonos spektrumban utána el lehet dönteni, hogy mi lesz. Több ügyfélnek adunk ugyanolyan, vagy egy picivel jobb szolgáltatást, vagy kevesebb ügyfélnek adunk sokkal jobb szolgáltatást. Igen. Illetve majd az ügyfelek meglátják, hogy ők hogyan használják, hiszen minden igazából rajtuk múlik. Hogyan tudják használni. De ugye itt visszatérve a Frekire, ugye 3,4-től 3,8-ig, ugye jól emlékszem, ez az a sáv, ami a 3,5-esnek mondott. Így van, Magyarországon ebből még egyelőre csak 200 MHz-et, vagy 200 valahány MHz-et. Volt két aukció volt, az elején nagyon keveset, de mindegy. A lényeg, hogy nincs még eladva az összes, mert csillagászati árakon árulják. És még mindig nagyon olcsó külföldi aukciókhoz képest. Ez igaz, de ehhez képest egy másik előadáson, ahol a Telekomnak az egyik felső vezetője, valamilyen pénzügyes hölgy azt ecsetelte, hogy a mobil cégek valahogy ezt az 5G bizonyos szempontból úgy élik meg, mint a nagymama, aki a zebrához odaáll, nem akar átmenni, de a kormány, meg a nem tudom, a média, meg a marketing, meg minden más erő, az meg áttolja, tehát átviszi akkor is, ha nem akar átmenni, mert hogy a 4G-s beruházások éppen hogy csak megvalósultak, folyamatosan fejlesztik őket, és itt van egyből az 5G, közben még nincs meg az a use case, amit tényleg kihasználná. Tehát, hogy itt irgalmatlan pénzek, ettől függetlenül magyar szemmel ez a 3,5-es sáv, ezért sem kelt el az összes, de visszatérve, igen, ez egy több 100 MHz-es blokk, hogyha mondjuk ezt össze akarom hasonlítani a subgig frekvencia elérhetőségekkel, akkor az mennyi körülbelül? Olyan max 20 MHz-ek tudnak maximum lenni, tehát ott 20-10 MHz-ekből gazdálkodnak a szolgáltatók, az egyáltalán nem sok. Nyilván azért vannak még köztes sávok is, tehát a 1800-as, 2100-as, 2600-as, régiótól függő, hogy éppen hol mi érhető el, de ott is szintén ilyen kisebb blokkokról beszélünk. Meg ott, ha jól tudom, most még 4G van. Tehát, hogy ott, vagy bocsánat, 3G, meg van, ahol 3G. 3 és 4G van. Ez is például a 3G kiváltásnak egy ilyen fontos aspektusa, hogy nem azért váltjuk ki a 3G-t feltétlenül, mert a 3G az önmagában annyira nagyon rossz, hanem azért, mert nem elég hatékony, akár a 4G-hez képest. Jobban ki tudjuk, megint a spektrum hatékonyságra lehet visszakanyarodni, tehát ott hatékonyabb az átvitel. De akkor visszatérve, tehát itt van jó pár 100 MHz-ünk, ugye a 3,5 gigás sávban, ott lehet garázdálkodni, lehet gigabiteket, és végül is megfelelni a marketing buzzword-öknek, hogy itt azért gigabitek... Nagy sávszélességünk van, a latency, hát az nem sikerül még a submillisekundumot elérni, de hát ez sok minden befolyásolja. Tehát ha megint nézzük a mobil hálózatoknak a felépítését, per pillanat legegyszerűbben arra lehetne lebontani őket, hogy van egy ilyen úgynevezett air interface, ami a készülék, meg a bázisállomás között van ténylegesen a levegőben. Utána van egy RAN hálózat, ami vagy mikrohullámú és optikai, vagy tisztán optikai hálózat, elvisz bennünket a mobil core-ig, nagyon egyszerűen, ahol lényegében az összes olyan dologból, amit a telefonunk csinál, egyszer csak IP forgalom lesz,
És hogyha egy másik telefonnal szeretnénk mondjuk mi egy ilyen round tripet csinálni, hogy mondjuk az én telefonom, ha lehetne megpingetni a te telefonodat, akkor sajnos belemérjük egészen azt, hogy mondjuk vagyunk te Battonyán, én Nevesmedvesen, és akkor Budapesten találkozunk valahol egy mobilkorban. Tehát abban benne van néhány száz kilométer oda-vissza utazás, és ennek megfelelően ez az átviteli késleltetés, ez mindenképpen összeadódik. Hiába nyertünk szignifikáns mennyiségű késleltetés csökkenést magában a rádiós részen, attól még az összes többi dolog, a fizikával, meg a fénnyel, meg a dolog, az sajnos ott van, meg a switching latency-vel. Így van. Mobil hálózat, tehát hogy igen, itt azért még vannak gondok, de amiről még nem beszéltünk, és még mindig csak a 3,5 GHz-nél tartunk, hogy coverage. Coverage itt viszont már sokkal kisebb, tehát a 3,5 GHz azért azt tudjuk, hogy magasabb, mint a Wi-Fi, és azt is tudjuk, hogy a Wi-Fi megszokott 2,4 GHz-e sem megy át mindenen, sőt, igen, csak korlátos. Nyilván ez egy licenszelt sáv, megvannak a módszerek, hogy hogyan, meg milyen körülmények között lehet ebben kommunikálni, és abban is biztosak lehetünk, hogy a mobil szolgáltatók a lehető leghatékonyabban fogják elhelyezni az ő rádiós erőforrásaikat, megtervezve, hogy a lehető legoptimálisabb lefedettség legyen, nem úgy, mint ahogy én mondjuk berakom a sarokba a Wi-Fi routeremet, hogy ne látszódjon. Tehát jobb lesz, de nem lesz olyan jó, mint mondjuk egy alacsony sávban. Igen. Most ez, hogyha lefordítjuk a legegyszerűbb nyelvre, akkor ez most, hogyha arra gondolok, hogy benn vagyok a panel dzsungel közepén, akkor én várhatok el 3,5 gigás lefedettségű, ugye? Hát különösen, hogyha a paneled átment a környezetvédelmi felújítás programon, és mondjuk egy ilyen 3 rétegű hővédő üvegezés került fel az ablakokra, akkor ez elég szomorú lesz. Tehát sajnos a jelek csillapítása az sajnos minden ugyanúgy. Nincsen varázsgomba, meg nincsen ráolvasás, azokra sajnos ugyanúgy vonatkozik. Tehát a betonfal az nagyon jól állja, nagyon jól csillapítja ezeket a jeleket. Igen. Tehát akkor lényegében arról beszélünk, hogy a 3,5 giga akkor valahol ilyen szabadtéri, esetleg még valami speciális felhasználásban nem tud jól muzsikálni. Nem lesz rossz. Tehát azt nem fogsz tudni elérni gigabites letöltési sebességet mondjuk nem a panelházra néző ablak mellett. Mert jó sávszerességed még lehet, beltéri 5G lefedettséged még lehet, nem lesz ideális, de egy ilyen kb. Ilyen 4G élményt ugye el lehet érni. Most kérdés az persze, hogy kinek mire van szüksége. Tehát amennyiben a felhasználóknak a killer alkalmazáshoz a speed test futtatása és az eredményeknek a posztolása a social hálózatokon, akkor ez nem lesz jó. De hogyha az ember csak arra használja a telefonját, amire egyébként használtam mondjuk, ugye nem telefonálásra természetesen, hanem mondjuk videóstreamer rajta, vagy valami hasonló, Netflix, az tökéletesen jól fog tudni működni. A mobil szolgáltatók pedig boldogok lesznek, hiszen egy kevesebb infrastruktúrából adott geográfiai területen valószínűleg több ember tudnak jobb minőségű szolgáltatással ellátni. De ahogy mondtad, ugye a 3,5 GHz nem ted annyira, mint a sub-gigahertzes sávok, tehát ha 3,5 GHz-szel szeretnénk lefedni az országot, akkor rengeteg bázisállomásra lenne szükség, ami nagyon egyszerű módon rengeteg pénzbe kerül. És akkor innentől releváns az imént említett hölgynek az elmondása, hogy igen, rengeteg pénzből rengeteg, meg csodálatos hálózatot tudunk építeni, de alapvetően bevételt is kell hozzá találnunk, és ez az, amit igazából meg kell találni egy piacra lépésnek az alkalmával, hogy ki lesz a fogyasztó, mit fog tudni fogyasztani, mitől fogja ezt a szolgáltatást választani. Ezért vannak a gyártók, akik nagyon szeretnék eladni a technológiát, mondják, hogy 5G nélkül már nincs élet, 5G. De a másik oldalról azok, akik alkalmazzák a technológiát, azoknak már igenis konkrétan a saját bevételükből kell kitermelni ezeket a beruházásokat, amik lehetővé teszi. És akkor még nem is beszéltünk az 5G igazából zászlós hajójáról, a millimétervével nyújtott 5G-ről, mert Magyarországon egy jó ideig még nem lesz elképzelhető, mert azt a sávot például mikrohullámú kommunikációra használják, tehát onnan még azt hiszem 2028-ig kell meg mindenkinek lebontani a saját mikrohullámú infrastruktúráját, és akkor utána fog felszabadulni ez a sáv, amit utána szintén majd elaukciózza az NMHH, és akkor jó lesz. Most még pont linkek vannak rajta. Egyébként ez egy érdekes dolog, mert az a sáv az egyébként multipontra alkalmas licenszelt sáv, vagy nevezhetjük ugye millimétervév sávnak. Tulajdonképpen a legalacsonyabb millimétervév freki csomag, ugye? Ez a 28-26 GHz, ami azt hiszem
valahol 30 valahány giga aljáig lóg. Talán még a 30 giga benne van, de ebben nem vagyok. Igen, de elég szabadon szokták értelmezni ezt a millimétert. Általában azt mondták, minden milliméterről, mint 10 GHz-nél több. Persze ez nem igaz hivatalosan, de mert ha megnéznénk, ki lehet számolni szépen a hullámhosszat, hogy mennyi. Hogy mikor lesz milliméter széles. De tény és való, ez még most erősen használva ez a sáv. Ebben, tehát amikor azt halljuk, hogy ott van a Verizonnak az embere, és elmondja, hogy ők ennyi meg ennyi gigabit per szekundumot húznak ki, és ott mutogatják a képernyőt, hogy a speed test 4,5 gigabit per szekundumot, az igen, az lehetséges valóban. Nem 900 MHz-en, nem 3,5 GHz-en, hanem 26 GHz-en. Így van. És akkor ott jönnek az igazi gigabites sávok, a multigigabites megoldások, amikor fölmegyünk ennyire frekiben 20x GHz-re. Értem, szerint itt még nagyobb spektrumokról beszélünk. Tehát az gigahertzes, több gigahertznyi az a bitenként átvihető maximális sávszélesség itt őrületesen nagyra nő. Nyilván itt ugye a veszteségek is nagyra fognak nőni. Egyrészt ez reménytelenül rosszul terjedő dolog, ahhoz képest ez semmiképpen nem fog behajolni, nem fog, ha tükröződik, vagy visszapattan, szóródik, rengeteg baj van vele. Igazából kicsit a fényhez hasonlít, ha valaki emlékszik a 60 GHz, hogy a 60 GHz-en milyen nyomorúságok szoktak lenni, körülbelül ugyanazt tapasztalható ezzel is. Ha látjuk a bázisállomást, jó, ha nem látjuk a bázisállomást, nem jó. Nyilván egy mobil készülék esetén, amikor kezébe tartja az ember, a keze az tökéletesen alkalmas arra, hogy ezt a hullámhosszat jól csillapítja. Hát vannak vele nehézségek, de igazán sűrűn lakott, igazán sűrűn használt, nem is lakott, hanem használt területeken ez nagyon jó tud lenni, hiszen egy kis területre tudunk nagyon nagy sávszélességet koncentrálni, és akkor ott mindenkit ki tudunk szolgálni. De itt van az igazi catch az egész sztoriban, hogy igen ám, akkor, hogyha az embereknek olyan készülékük van. És most ugye rámentünk egy konkrét dologra, az sok use case közül, mert és egyelőre ez a sub-millisec latency igazából, ugye itt lehet igazából megcsinálni a sub-millisec latency. Itt meg lehet, ez teljesen jó. Ugye, ha megnézzük ezt az egész kommunikációban, ez történt, hogy valahogy sikerült a marketinges embereknek, akik ezt az egész sztorit el akarták adni, összegyúrni a milliméter wave hálózatoknak az átviteli sebességét, az midband hálózatoknak a deployment sűrűségét, meg az árát, és a sub-gigahertzes hálózatoknak a lefedettségét. Tehát mindenből a legjobbat, de sajnos ezt így nem lehet adni, mindenütt csak azt lehet adni, amelyikre képes. Ennek megfelelően elképzelhetetlen lenne az, hogy bármilyen szolgáltató is folytonosan le tudjon fedni mondjuk milliméter wave-vel, mondjuk Szingapúron kívül bármit, mert ugye ez egy városállam. Van egy olyan. Igen. Tehát láttam egy-két olyan tervezési, nem is tudom, útmutatót 5G hálózatokhoz, ahol megmutatták azt, hogy mutattak egy adott területet, és hogy ott jelen pillanatban 4G-s bázisállomásokból hol és hány helyezkedik el. És akkor mondták a következőt, hogy kivették ezeket a pontokat, és betették, hogy akkor 3,5 GHz-en, ahhoz, hogy az azonos lefedettség megvalósuljon, ahhoz kb. 4-szer annyi bázisállomás kellett. És amikor fölmegyünk egy ilyen 28 GHz-es szekcióba, akkor meg körülbelül 50-szer annyi kell. Főleg azért, mert a takarásod sokkal érzékeny. Tehát ott ha valami útban van, akkor útban aprócska kis cellákat kell kialakítani, elképesztő mennyiségű történet. És itt egyébként nem is a rádiós deployment a legnehezebb ügy, hanem ezeknek a backbone-ja. A backhaul, pontosan. Hát itt ez egy komoly kihívást jelent az összes mobil szolgáltatónak, hogy azt a meglövekedett cellaszámot, amit eddig lazán lefedtek mikrohullámmal, meg volt egy szép oszlop, arra föltették toronyba az egész dolgot, és a makrocellával lefedték azt az adott területet, most ilyen small celleket kell építeni, és a small celleket meg oda kell építeni, ahol közel van az emberekhez, hogy minél több előfizetőt el tudjon érni. Na most azok látszik, annak nehézségei vannak, hogy oda hogyan tud tenni, egyre több kreativitás kell arra, hogy hogyan tudják elrejteni ezt az egész rádiós infrastruktúrát, és ugye hogyan oldják meg ennek a backhaul-ját. Hál' Istennek azért azóta a városokban ezek az optikai hálózatok is nagyon erősen előre nyomultak, hát szinte már mindenki, nem is mindenki, de már nagyon-nagyon sok százezer ember Magyarországon nagyon nagy sebességű optikai access-en van otthon is, és semmi akadály nincsen ennek, hogy én ezt az optikai access használjuk ezeknek a bázisállomásoknak a backhaul-ozására is. De ezért kicsit kezd közeledni egymáshoz a két technológia, és amikor arról beszél valaki, hogy fix mobile konvergencia, akkor nem feltétlenül arról szól, hogy eladok neked otthoni internetet, meg eladok hozzá mobiltelefont, és akkor jó lesz, és akkor te vagy az FMC előfizető, nem. Arról is beszél, hogy
az adott szolgáltató a saját fix infrastruktúráját mennyire tudja összeépíteni a mobil infrastruktúrájába, hogy viszonylag kevés beruházással minél nagyobb nyereséget tudjon kihozni, minél jobb minőségű szolgáltatást tudjon a kettőn együtt nyújtani. Tehát ez egy komoly kérdés, de mondom, a fő igazából gátja annak szerintem most, hogy az 5G Isten igazából megjelenjen, meg úgy áttörjön, hogy ilyen érezhető is legyen, ez a tyúk és tojás probléma, hogy addig nagyon nehézkesen indul az infrastruktúra építés, amíg nincsen demand. De főleg akkor, hogyha ennyivel többet kell beletenni, mint mondjuk egy 4G, vagy pláne egy 3G hálózati fejlesztésbe, mert hogy a 3G sem volt olcsó, de nyilván a lefedettséget ennek megfelelően igény szerint csinálják a szolgáltatók. Tehát nem arról van szó, hogy nekiállnak és elindulnak Soprontól, és majd befejezik Békés Csabánál a 3,5 GHz-es rolloutot, mert annyi pénz lehet a világon sincsen. Hanem arról van szó inkább, hogy bizonyos gócpontok, ahol várhatóan a meglévő statisztikáikból, a meglévő felhasználószámból, a meglévő forgalmi görbékből az látszik, hogy az van igény, feltételezzük, hogy van igény, vagy inkább feltételezzük, hogy lesz igény, akkor oda elkezdik megépíteni az infrastruktúrát. Hiszen ennek a tyúk-tojás problémának a másik része az, hogy igen ám, ha nincs infrastruktúra, akkor hogy lesz igény? Tehát nehezen jön össze, ezért sokkal bevállalósabbnak kell lenni a szolgáltatóknak. De ez egy tudomány. Tehát a rádiós hálózatokat, bármennyire is nem gondolják az emberek, az nem úgy, hogy az elején megcsináljuk, és utána örülünk, hanem azt mérnök hegyek, sőt most már robothegyek folyamatosan hangolgatják, hogy a lehető legjobb a rádiós körülményeket kaphassuk, a lehető legjobb minőségű szolgáltatást élvezhessük. Már vannak erre automatizált rendszerek, amik friss térkép, domborzati információ, felhasználó információ, valós idejű visszajelzésből automatikusan próbálják hangogatni a különböző sávokban működő rádiókat, hogy azok jól tudjanak menni, és minél jobb lefedettséget tudjanak nyújtani, minél kevesebb fizikai módosítással, vagy éppen sűrítéssel. De rengeteg aspektusa van még, ami az 5G-t mondjuk nem olyan egyszerű elindítani, hiszen ne is kezdjünk bele, mert ez az adás már így is nagyon hosszú lett, inkább csináljunk még egy 5G-s adást. Mert én azt gondoltam, hogy egybe össze tudjuk foglalni, de elképesztő mennyiségű info ömlik belőled, és hát akkor ezt én nem zárnám le, hogy akkor... Mert egyébként a nem titkolt célunk az volt, hogy ehhez képest a 4G. Akkor lehet, hogy az is több rész lesz ezentúl. Meglátjuk. Jó, köszönjük, hogy figyeltetek minket, ne feledkezzetek el feliratkozni, köszönjük Attilának, hogy itt volt, és beavat minket abba, hogy az 5G rollout az mégis hogyan valósul és fog megvalósulni itt Magyarországon, és jövő héten jelentkezünk. Sziasztok! Sziasztok!